Adjál már meg. Miért nem ad? Adjál meg kicsit. Látja a képből. Mit álltok oda? Gyere, adjál meg kicsit. Nem csak. Nagy zukki előcsém. Belátok a képbe. No, te nem látsz úgyse. Megjöttek. Kik? Ha így mindjárt van. Várj már hova? Nincs már mit? Jaj, úgy engemet figyeljél. Ebben hány bele. Nőrítő. Várjál már hozzáadd a meccset is nézni. Az egész pályát bemérni az a telefon. Nem. Még a labda is látszik. Akció, öccse. Gól! Ah! Mikro SD. Hány éves? Még ki? Ki hány éves? Na, figyelj! Hajrá! Mi gól? Na, még egyszer! Helyben van kapcsolva. Micsoda? Felvételen van. Csole, itt van a vízem, hozd már fel!